8 magyar és 4 külföldi csapat részvételével rendezték meg az elmúlt hétvégén a 26. Móricz Kupa lányröplabda tornát. A hazai élcsapatok mellett egy szerb, két szlovák és egy ukrán együttes alkotta a mezőnyt. A csoportmeccseket követően már kieséses rendszerben folytatódott a torna. A házigazda Móricz bejutott a fináléba, ahol a Vasas ellen egy pontra volt a győzelemtől, végül azonban a fővárosiak örülhettek, Moraszki Gyuláni együttese pedig ezüstéremmel zárta a tornát. A bronzérmet az Újpest szerezte meg, a negyedik hely pedig a Jászberénynek jutott. Játszmavesztesség nélkül jutottunk el a döntőig. Azt gondolom, hogy beleremegtünk egy kicsit. Nem hittük el, hogy tudunk győzni. Az első szettet 25-20-ra nyertük, és a második szettet 24-20-ról buktuk, veszítettük 26-24-re. Azt gondolom, hogy ezt a pillanatot is tudni kell megélni. Erre is el kell jutni, erre a szintre. Olyan szempontból nem sajnálom, hogy nem nyertünk, mert szerintem ebből nagyon sokat tanultunk most. Megtanultuk a leckét, hogy nincs vége 24-nél, és a legutolsó pontot a legnehezebb megcsinálni. Aztán építkezünk ebből, mindenképpen dolgozunk tovább, megyünk tovább. A névadó intézmény vezetője annak örült, hogy sokan voltak kíváncsiak a hazai csapat meccseire. Felemelő érzés volt a döntőt látni, érezni azt, hogy a gyerekek mindent megtettek azért, hogy kiküzdjék és a legjobb formájukat mutassák. Én úgy gondolom, hogy akik itt voltak, ragyogó mérkőzést láthattak. Én büszke vagyok a gyerekekre, ahogy teljesítettek. Az ezüstérem nagyon szépen fénylik. A móricos lányok a jövő héten a szlovákiai Eperjesen lépnek pályára egy nemzetközi tornán. A hazai porondon pedig az országos gyermekbajnokságban és a diákolimpiai sorozatban szeretnék gyűjtögetni a győzelmeket Moraszki Gyuláni tanítványai.